Ebben a videóban megmutatjuk az általunk készített láncreakció gépezetet. A gépezet megalkotásakor törekedtünk arra, hogy minél több hulladékot hasznosítsunk újra. A láncreakciót egy ingával indítjuk el, ami legurítja az üveggumót, hogy az lejtő végén egy másik inget kilendítsen. Itt több folyamat is elindul. A hasában rögzített fonal kicsúszanak, így az egyik edényben levő vízben kálium permanganát kristály. A másik edényben mosószerrel összekevert tömény hidrogén peroxidot töltöttünk, amiben mangán-dioxid katalizátort tettünk. A katalizátor hatására a hidrogén peroxid gyorsan vízbőzre és oxigénre bomlik. A fejlődő gázok a mosószerrel havot képeznek. A kilendülő inga miatt gurulni kezd a mágneses rúd alatt a kiskocsi. A mágneses mező hatására az alagú tetén szólt massa szerint megkülönbözik. Az ütközésre a dominók belöknek az asztalról egy golyót, ami felbillenti a székre helyezett két oldal emelő egyenest. Az emelőre helyezett húd megmozdítja a lejtőt, mint egy golyó kezdet. A golyó az állványhoz lök egy kis kocsit, amin égő gyertyák van. A fonál elégetésével a csigák közé helyezett cukorka leesik. Egyik fele forró vízben feloldódik, másik fele pedig kapilláris jelenség miatt magába szívja az ételfestéket. A csigán átvetett fonal közben felemelkedik magába húzva a hozzá rögzített húsvíz. A húfiba töltött szódabikarbonát beleszóródik az ecetbe, és a keletkezett széndioxid felfújja a légbőrt.